Rózsaszínre festették a térképészek, mint egy jelképezve a kiontott vért, amely egy-egy fehér folt bekebelezésének elengedhetetlen előzménye. Valamikor sok-sok fehér folt terült el az Atlaszon, csak a parti részek színesedtek lassacskán, ahol az első portugál, holland és angol telepesek kikötöttek, hogy megvessék lábukat és az impérium lobogójának állványát. Egyre több és több területet jeleztek szimbolikusan a térképészek rózsaszínnel. Egyre több és több piros festékanyag omlott az eleven palettákról a sárga sivatagokban és a dzsungelek évezredes árnyékában. Azután zümmögni kezdett a dinamó. Megindult az iparosodás, versengés a nyereségért, és a 80-as évek kolonizálási láza elnyerte a térkép leghatalmasabb fehér foltjait is. Pedig a hódítók tudták jól, hogy valamikor elkerülhetetlen lesz a pillanat, midőn a fegyver, az ész és a tekintély szuggesztiója dacára Európa szorító karja, amely folytogatóan öleli át az egyenlétőt, bénultan fog lehullani erről a féltekéről. Amit nem végezhetett el a hőség, a malária, a túlspárák és a feje tetejére állt világ millió ellenséges életkörülménye, örök hűséges szövetségesei a benszülötteknek, azt elvégzi majd az egyszerű lélektani átalakulás, amellyel a trópusi emberfajta egy napon tudatára ébred annak, hogy a fehér ember épp olyan, mint ő, csak a bőre más színű. Néhány apró, fehér folt még akad a térképen. Ezeket már nem olyan könnyű meghódítani, mert nem csak a benszülöttek védik kezdetleges tárdáikkal, vagy ócska Remington és rifle puskáikkal, hanem a féltékeny nagyhatalmak is a körmére néznek egymásnak. Némely földdarabot olasz tankok és gépfegyverek óvnak, hogy ne jusson angol kézre. A másikat angolok szárják el a németektől, vagy japánok a franciáktól, és miután a meghódított területek közigazgatásával is elég baj van, egyik fél sem szívesen keveredik diplomáciai bonyodalmakba egy-egy fehér foltért a másikkal. Mert ha egyszer összemarakodnak a koncon, azzal végleg megingatták uralmukat a déli tengertől az Atlanti óceánig. Azelőtt könnyű volt egy fél világrészt is meghódítani, hiszen csak ember kellett hozzá, csak fegyver és vér. Ma egy kis fehér foltért nehezebben indulnak el a tankok és menetoszlopok, mert demarsokat, megtorlásokat, sajtóháborút és szankciókat idézhet elő, és a diplomaták esetleg 50 000 ember kiontott piros vérétől nem félnek úgy, mint 10 fehér aktától. Longaország tehát békében élte a maga primitív, boldog életét. Az olaszok vigyáztak a franciákra, és az angolok garantálták integritását a németekkel szemben. Az egész foltnyi terület alig ért meg egyetlen diplomáciai lépést a feszült hangulatban, amely a világ légkörét nyugtalanná tette. Longaországot északról a Niger egy hajózhatatlan ága, és néhány hatalmas hegylány zárta el. Csak délről volt megközelíthető, az angol gyarmat felől, amelynek határán évtizedek óta nyugodtan feküdt egy kis helyőrség. A határmenti helyőrségen túl Longaország kezdődik. Carver ezredes volt a parancsnok. Az unalmas, egészségtelen állomás elég jelentős személyiséget kívánt, mert tapintatot és okosságot igényelt, hogy a szabad kanibál ország lakosaival ne keveredjen az angol parancsnokság ellentétbe, és mégis meg tudja őrizni a birodalom tekintélyét. Forgalom alig volt, egy-egy kereskedő vagy misszionárius érkezett a postakőzössel, és kért bebocsátást Longaországba. Ezeket Thomas kapitány figyelmeztette, hogy saját felelősségükre bocsátja őket át a határon, ahol Angliának nem áll módjában megvédeni, sem megtorolni vagyoni és személyi sérelmeiket. Újabban valami nyersanyagkutató társaság engedélyt kapott Longaország főnökétől, hogy kutasson, amiért bizonyos bért fizetett a Bushman királynak. Most már több európai és több rakományáru is érkezett az ország belseje felé. Az angol katonaság vezetői aggódva nézték. Ha ezekkel valami baj lesz, azt már nem nézheti Anglia ölbetett kézzel, mondta Carver. Egy angol iparmágnás, valami Sir Halley
kezeit Lungaország felé. Ismerem, mondta Carver. Francia Marokkóból küldi az embereknek ide a postát, amit tőlünk továbbítanak a vadonba. Nekem is írt. Legszívesebben a nyakánál fogva löknék ki minden fehért, aki idejön, hogy bebocsássuk Lungaországba.